Ez itt a Vakfolt Podcast, amelyben a popkultúra kötelezőit pótoljuk. Az én nevem Frivalszky Mayer Péter. Az én nevem Huszár András. Folytatjuk a magyar évadunkat, ugye legutóbbi héten volt egy kicsi kitérünk a 300. epizóddal, és most két, hát végül is tulajdonképpen bónusz adásra még visszajövünk a magyar filmes évadra, és lekerekítjük ezt a hosszú, már a nyárba is belekanyarodó évadot, és egy 2000-es filmet. 2001-es évekbeli film. Igen, 2001-ben bemutatott magyar filmet hoztunk el. Ez pedig a Moszkva tér, és a filmhez vendéget is hívtunk, itt ül velünk Földi Gábor, Fega. Szia, Fega! Sziasztok, köszönöm a meghívást, és hát engedjétek meg, hogy gratuláljuk a 300. adáshoz. Nagyon szépen köszönjük. És köszönjük, hogy eljöttél a podcastba, hiszen ez egy tök szuper film, és nagyon jó lesz róla beszélni, abban biztos vagyok. Hát mindig örömmel jövök hozzátok, úgyhogy csapjunk bele. Csapjunk bele. Moszkva tér, a cím ugye több szempontból is beszédes, nem csak egy budapesti jelentős, nem tudom, közterületet ír le, hanem a nevével utal egy fontos történelmi korszakra is. A film 1989-ben játszódik, és egészen sok 89-es eseményt meg is örökít. Mindezt az évet pedig egy végzős osztálynak a szereplőin keresztül mutatja be. Ez egy coming of age filmnek is tekinthető, és a rendezője pedig Török Ferenc, aki nem fogjátok kitalálni, melyik évben született, 1971-ben, tehát saját életrajzi ihletésű dolgokból táplálkozik ez a film. Ki mikor látta először? Kezdjük, Fega, veled. Hát én szerintem néhány évvel azután kb., hogy megjelent, ugye 2001-ben jött ez ki, és ilyen, hát ilyen 2005 körül láthattam talán, vagy valahogy így. Én sem a megjelenés a napján, mondjuk akkor még nem is nagyon jutott el olyan moziba, szerintem nem tudom, nálunk vetítették el, ha igen, akkor is biztos, hogy nem sok filmre ment el moziba, úgyhogy akkor kimaradt. De vagy videókölcsönzőből, valószínűleg videókölcsönzőből valamikor kivettem, igen, és úgy néztem meg, de pár évvel később én is. Én meg most. Különben nem lenne vakfolt. Igen. Különben nem lennénk itt. Igen. Ja, igen, hát nyilván mindig is tudtam ennek a filmnek a létezéséről, meg hát tudtam, hogy ez ilyen kultfilm lett, meg hogy hivatkozási alap, meg idézik, meg érdekelt is valamennyire, csak semmi különösebb oka nincs annak, hogy miért nem néztem meg mostanáig, legfeljebb az, hogy a magyar filmek a pótlása az idei évadig amúgy is mindig hátrébb sorolódott nálam, úgyhogy tökre örülök, hogy most akkor így végre ezt is kiszíneztem, ezt a kis fehér foltot is. Török Ferenc nekem az egyik ilyen rögtön feltűnő és izgalmas rendező volt abból a generációból. Az ezt követő két filmet, azokat pont nem láttam, pedig mindenkettő olyan volt, hogy amikor így meghallottam, hogy léteznek, akkor azonnal felkeltette az érdeklődésem. Én most a podcast miatt megnéztem a szezont. Yes! A szezont azt annak idején én is láttam. Lehet, hogy nem úgy, hogy elejétől végig, de majdnem az egészet megnéztem. Na majd mindenképp számoljatok benne. Ja, az Overnight-ot azt én sem láttam. Odáig nem jutottam, azt így nem találtam meg. Könnyen lehet, hogyha megtalálom, akkor azt is megnézem, de... Na, majd megnézem a filmjón fenn van-e. Minden esetre ezek tulajdonképpen ilyen, hát nem is trilógia, de mondjuk így, ha nagyon akarok hunyorítani, akkor hasonlítható mondjuk a Szabó Istvánnak a hasonló ilyen önéletrajzihletésű film trilógiájához, hiszen egy fiatal embernek a szemszögét követjük különböző életkorokban és különböző élethelyzetekben. Ugye az érettségitől a szezon az egy ilyen kora 20-as évek. Igen, 20-as évek, tehát az 25 körül. És akkor a 30-as években játszódik körülbelül, vagy a 20-as évek legvégén az Overnight már egy ilyen korporét világban. Igen, és hogy mindáron film így valahogy ezt a rendszerváltás korabeli társadalmi-gazdasági változásokat dolgozza fel, úgyhogy azok végig így a háttérben maradnak, és mindig valamilyen emberi történeteken keresztül mutatja meg, de hogy megmutatja azt, hogy így a
kapitalizmus megjelenése, meg így a szocializmusból kapitalizmusba való átállás, főváros, vidék, tehát hogy ez összes ilyen kérdés szerintem tökre körüljárják ezek a filmek, amiket én láttam belőlük. És hát a Moszkvatér annak idején nem csak nagy siker volt, de nekem is, hát meg kultfilm is, nekem is nagyon-nagyon tetszett, és mindenkit ezt követő filmje egy picit enyhébb fogadtatásban részesült kritikailag, és így rögtön elment tőlük a kedve, és tök hülye voltam, hogy nem mentem el rá. Mondjuk akkoriban pláne nem jártam moziba, mert csóró koleszos voltam. Később meg ugye lehetetlen gyakorlatilag beszerezni magyar filmeket bármilyen módon. Igen. Kölcsönzőbe akkor nem járt az ember, vagy én. És így aztán sokáig kimaradtak, és most így el is feledkeztem arról, hogy ezeket pótolni kéne. Igen. Pedig nagyon kéne, mert tök hülye vagyok, hogy nem néztem meg őket, hiszen Török Ferenc rendezte őket, biztos vagyok benne, hogy ha lehet, hogy tényleg nem is olyan sikeresek, mint amennyire a Moszkvatér tudott egy friss valami lenni, igen, akkor is biztos vagyok benne, hogy oda vannak téve. Igen. A szezon az egy ilyen keserűbb film is lett, tehát hogy ez sokkal ilyen kiábrándultabb, és ilyen sokkal inkább az ilyen savanyú magyar valóságot ábrázolja, mint a Moszkvatérnek ez a nagyon optimista felhangja, ami szerintem egy nagyon sodró lendületű, nagyon könnyen szerethető filmé teszi a Moszkvateret. Igen. A szezon az ennél egyel karcosabb, és amennyire így az Overnight az meg aztán végképp így a sötétebbik oldaláról mutatja meg ezt az időszakot. Szerintem a legnagyobb különbség, vagy ami nekem feltűnt, hogy ugye a szezonnál az emetleg úgy indult, hogy forgatott egy ilyen dokumentumfilmet a Balatonnál dolgozó ilyen pincérekről, hogy Balaton Aligán, és akkor Aliga címe, és hogy ez adta így az ihletést a szezonhoz, tehát hogy már kevésbé saját sztori, értem, és szerintem a Moszkvatérnek pont az a legnagyobb erénye, hogy a rendező is ott állt a Moszkván, és várta a buli címeket, és akkor ebből csinált egy filmet. Itt meg másoknak a sztoriát próbálta meg elmesélni hasonló stílusba, de hogy mivel nem volt ott, és nem élte meg, valahogy nincs meg az íze, ja, vagy nem is tudom, ami így a Moszkvatérben annyira jó. Igen. Aha. Nekem ez volt az aggályom az Overnight-tal kapcsolatban is, hogy azért az mégiscsak egy ilyen broker világról, meg nem tudom milyen nemzetközi részvénykereskedelemről szóló film, nem tudom a pontos sztoriát, már nem emlékszem, de azért nagyjából erről van szó, hogy valamilyen nemzetközi ügyletben kell nagyon gyorsan cselekedni a fiatal srácnak, és úgy éreztem azt is, hogy ez a Moszkvatéret megrendező Török Ferenctől szerintem ez valahogy távol áll, és nem tudom elképzelni, hogy ez majd nagyon autentikus lesz, meg egyébként is valahogy olyan karakteridegennek tűnt számomra az a film akkor, amikor az kijött, akkor nagyon, nagyon fiatal voltam, szóval ilyen hülyeségeket nyugodtan el lehet nekem nézni. De hogy lehet, hogy ez is vezetett ahhoz, hogy nem néztem meg, és az biztos, hogy a Moszkvatér Neil nem, tehát az a három közül valóban az a legszemélyesebb története. És hát a később évben meg aztán Isztambul című filmje 2011-ből, aztán az női főszereplős, és egy nagyon idegen világban játszódik, tehát így úgy értem idegen világban, nem Magyarországon, és talán egy válófélben lévő házaspárnak a története, nem emlékszem pontosan. Biztos, hogy baromi jó sztori, meg biztos, hogy nagyon érdekes a konfliktusa, de ez meg aztán még távolabb áll szerintem attól, ami megint csak a Moszkvatéret megrendező Török Ferencről gondolunk, és sajnos azt sem láttam. Viszont a későbbi filmei közül kettőt sikerült megnéznem már, az a Pacsokat egyszer a tévében, az 1945-et meg már a moziban, meg egyszer 1945-öt meg már a moziban, és szerintem mind a kettő elég impresszív film. Az Apacsok nekem nagyon-nagyon tetszett. Az 1945 nem volt akkor érzelmi hatással rám, de elképesztően jól megrendezett, tonálisan, maximálisan kontrollált, feszült filmről van szó igazából. És neked a Moszkvatér az így, amikor megnézted így 2000-es évek közepén, akkor így mit jelentett? Mert hogy így viszonylag hamar lecsaptál erre a filmre, amikor bedobtuk a magyar filmesét, hogy és hát ugye legyen. Én azt gondoltam volna, hogy majd erre olyas valaki csap le, aki szintén 1971 környékén született, vagy ilyen hasonló, vagy hát, teljesen voltam. Az az érdekes, tehát mikor én ezt láttam, ugye ilyen 2000-es évek közepe, akkor én gimibe jártam, tehát, hogy én pont egy 20-assal vagyok, tehát, hogy én 91-ben születtem, tehát pont egy ilyen 20-as diffi van az egész között, és valahogy így, nem is tudom, így
az üvegtigrissel együtt volt, hogy így, nem tudom, így megérkezett hozzánk, vagy így, így a, nem tudom, így kb. A osztály, egyik osztálytársamtól így megkaptam DVD-n kb., hogy az üvegtigrist is, meg a Moszkva teret is, hogy valahogy ez így az origin story, vagy ilyesmi, és nagyon tetszett, tehát hogy pont azért, mert hogy ilyen életszerű, meg életszagú film, és nagyon szeretem, mikor ezt így sikerül a filmbe átmenteni, bár tudom, hogy egyébként ennek nem kellene egy ilyen alapkövetelménynek lennie, vagy nem csak akkor tud jó lenni egy film, hogyha tele van ilyen életszerű, meg életszagú dolgokkal, de hogy hozzám ez mindig így is közel állt, és így érdekes, hogy mennyire máshogy néztem rá úgy, hogy nyilván valamennyi fogalmam volt, ugye, hogy így rendszerváltás, meg minden, de hogy ugye azért az más, mikor már így abba szocializálódsz bele, hogy ja, volt egy ilyen, amiről így emberek dolgokat mondanak, de hogy így nyilván az, hogy milyen volt ott azoknak a, nem tudom, 17-18 éveseknek, de hogy például nyilván arról nem tudtam, hogy akkor kiszivárogtak az érettségik, meg nem tudom, tehát hogy így ilyen szempontból érdekes volt, aztán egy teljesen más szemmel tudtam ránézni, mikor már így túl voltam az érettségin, meg akkor már elköltöztem Budapestre, és akkor megmutattam a barátnőmnek, aki azóta már a feleségem, tehát hogy így akkor is egy más szemmel tudtam ránézni, meg akkor nyilván most is, hogy akkor eltelt még jó néhány év, és akkor így nyilván már így az egész, nem tudom, rendszerváltás, meg minden már egy tök új megvilágításba került, szerintem most már így 2022-re. Ja, amúgy is nagyon szuper, hogy ez így az évadunk végére még befért ez a film, mert hogy nyilván akkor is... Módon egy ilyen rendszerváltás duológiával zárjuk ezt az évet, 10 évvel készült a két film, amivel foglalkozunk. Egyrészt igen, másrészt pedig biztos akkor is nagyon tetszett volna, hogyha ezt így, nem tudom, pár éve csak úgy megnézem, de hogy tök jó volt így úgy megnézni, hogy az évadunk során láttunk jó pár ilyen Így jöttem filmet. Tehát ugye vannak a coming of age filmek, ami általában, ami szintén a Moszkva tér is az, hogy egy fiatal főszereplőnek az érése. Meg van az Így jöttem film, ami talán annyival ad többet, hogy az már egy egész nemzedéknek a lenyomatát is szeretné megörökíteni. Tehát, hogy ezeken a fiatalokon keresztül tényleg egy generációnak az élethelyzetét, meg létérzését viszi vászonra. És hogy ilyenből azért jó párat láttunk most az évad során, amik hivatkozási alapok is voltak a Török Ferenc számára. Tehát ugye az Álmodozások korát is láttuk, a Megáll az időt is láttuk. És hogy tök jó ennek a sornak a következő fejezeteként látni ezt a filmet. Nyilván egyébként megláttuk mondjuk a Reisz Gábornak a Vanyját, ami későbbi, de hogy az egy ugye ebbe a sorba új szintén beilleszthető, tehát most tök jó, hogy így kipótoltuk ezeknek az Így jöttem filmeknek a kis stációit, mert, mert tök jó látni, hogy mennyire hasonló ez a film a korábbiakhoz, de hogy közben azért mennyire érződik rajta, hogy ez már 2001-ben készült, és hogy van egy ilyen nem is tudom, tehát az a fajta közönségfilmes szórakoztatni vágyó, nem is tudom, nyíltan fogalmazó, meg ilyen keresetlenül fogalmazó filmnyelve, amit használsz, tök más, mint a Megáll az idő, ami azért ott rendesen dolgozott még ilyen filmnyelvi kísérletekkel, meg atmoszféra teremtés, az Álmodozásokkor, az tele van ilyen új hullámos dolgokkal, tehát hogy tényleg különböző az, hogy ahogy elmesélik a saját nemzedéküknek a történetét, és hogy tök jó, hogy a Török Feri egy ilyen nagyon... nagyon közérthető nyelven fogalmaz, és közben meg nagyon filmszerű az egész. Tehát, hogy ez tök jól elkapta ezt a nem tudom, ezt a kombinációt. Ami nekem így új volt, meg amit így akkor tanultam meg erről a filmről, hogy így készültem a podcastre, hogy a forgatókönyvet azt így igazából csak ilyen mankónak használták, tehát, hogy így ez volt ugye egyébként a diplomamunkája a Török Ferinek az egyetemen, akkor még főiskolán, és ugye azt látták igazából érdemesnek arra, hogy akkor itt ezt meg lehet filmesíteni, de hogy attól függetlenül a forgatáson meg egyáltalán nem ragaszkodtak hozzá, és így rengeteg olyan dolog került a filmbe, amit igazából vagy hogy akár ott találtak ki, vagy tényleg ott
ott a helyszínen jött ki, és hogy sokszor instruálta így elméletileg a színészeket is, hogy most ne arra gondolj, hogy egyébként pontosan mi van leírva, hanem hogy azt mond, ami tőled jönne ebben a jelenetben. Marha jó. Akkor beszéljünk is egy picit a szereposztásról, hogy kik ezek, akik ezeket a autentikus, meg őszintének hangzó, vagy hogy is mondjam, eredetileg hangzó sorokat elmondják és kitalálják. Igazából a fiatal színészek többsége nem vált különösebben ismerté a szakmájában. Van közöttük, aki persze felbukka még színpadon vagy egyéb szerepekben, de szerintem azért a többség az nem olyan országos hírű név, mint mondjuk amilyen név a Szabó Simon, aki a főszereplő között talán a legismertebb. Ő játsz a Royalt. De az ilyen nézőponti karaktert hogy is hívják? Petya. Itt Karajos Gábor játsza. Kiket kell még kiemelnünk a szereplők közül? Van egy Kigler nevű srác, ő is elég hangsúlyos szerepet kap. Igen. Hát ugye Balla Eszter, a Zsófi. Igen. A Love Interest, meg az egyetlen komoly ilyen női karakter igazából az a filmben. Igen. A Ságodit még kiemelném, aki egy ilyen nagyon hangsúlyos karakter, őt Jávor Bence játsza, az élősebbek közül pedig a Boci mamát játsza Pápai Erzsi, az a film legjobb alakítása. Meg ugye a Csúlya Imre játsza a Kriglernek az apukáját, aki még egy ilyen nagyon jó tróp itt a rendszerváltás után hirtelen meggazdagodó magyar self-made mennek archetípusa. Igen, illetve az osztályfőnököt játsza a Kovács Zsolt a film legjobb alakításával. Igen, és tehát hogy az idősek közül, vagy tehát hogy mondjam úgy, tehát hogy a senior gárdája a filmnek az nagyon oda teszi magát, nagyon, tehát igazából mindenkit ki lehet. Béres Ilona is felbukkan, igen, az igazgató. Igen, nagyon hálás szerep. Na, abszolút könnyű szatirizálni azt a karaktertípust. Igen. Meg az a hanghordozás, tehát hogy az egy iskola igazából. Az a beszéd, az pontosan nem is hányszor hallgattuk még ugyanazokat a beszédeket, mindannyian. Igen. Ja. Úgyhogy ezért is működik a mi generációnk számára is olyan jól a Moszkva tér szerintem, mert egy csomó olyan univerzális élmény ad benne nekünk nosztalgiát, tehát ezek a tényleg az évzárók, meg a tanárok viselkedése. Igen. Azért lehet, hogy archetipusosak a karakterek, és nem mindenkinek van pont ilyen tanára, de azért felismeri ezeket a jellemvonásokat mindenki a saját kis közösségében. Igen, nagyon jól csinálja ezt a film, hogy egyrészt valóban ilyen nagyon univerzális, az, hogy az ilyen szerelmek, meg a ilyen együttlógások, meg a hogy próbáljuk megtrükközni a rendszert, meg hogyan próbáljuk lehető legkevesebb munkával megúszni ezeket az élethelyzeteket, mint az érettségi, meg ez hasonlók, meg hogyan lépünk be aztán így az életbe, de hogy tele van olyan apró nüanszokkal, amik meg nagyon egyénítik a karaktereket, meg egyénítik ezt a korszakot is, tehát hogy erre is odafigyelj, hogy nem csak ilyen nagyon általános dolgokat mutat be, hanem tényleg ott vannak azok a terítők, azok az autók, azok a beszédfordulatok, azok a kis kulturális kis adalékok, amik nem... Tehát amik ilyen, nem azért vannak ott, hogy most így 2001-ből mindenki így az arcához kapja, hogy ja, én erre emlékszem, hanem azért vannak ott, mert ezek ott voltak, és ezek kellenek ahhoz, hogy igazán hiteles legyen az a millió, meg maga a történet is. A Ságodiról jutott eszembe, hogy ennyire irritáló karakter egyszerűen nincs a világon, úgyhogy valószínűleg egy olyan kompozit karakter, így a Gimi 3-4 legirritálóbb emberéből összegyúrva a legirritáló tulajdonságaikat egy emberré. De szerintem a legtöbb karakter az ilyen élményekből táplálkozó kompozit figura lehet. És hát amúgy ez az érdekes, vagy tehát így amit az újranézésnél most nagyon kijött nekem, vagy hogy nem tudom, lehet sose figyeltem erre, de hogy a Petya, ugye a filmnek a főszereplője, az így, hát nem azt mondom, hogy a lehető legsemmilyenek főszereplő, de és úgy, hogy ráadásul most így már figyeltem erre is, hogy így tényleg kb. 3 alkalom van, hogy egyébként a többi karakterem úgy kérdez tőle valamit. És egyébként ott is például, amikor ülnek a szobában, akkor meg nem is választ. Tehát ugye, amikor a családi hátterét virtatják, ugye ott is a Kigler mondja el, hogy mi a helyzet, és akkor a Petya ott is csak annyit mond, hogy hagyjál már. De egyébként, mikor a Boci mama is kérdezi, általában ott is az van, hogy, tehát, hogy nem is kérdezik, de mikor kérdezik, akkor sem egyébként válaszol. Tehát, hogy így azért általában egy film
vagy hogy mondjam, gyakran előfordul, hogy egy film el tud egy ilyenen csúszni, mm-hmm. hogyha a főszereplője az ennyire semmilyen, de hogy itt, tehát hogy pont azért talán, mert hogy milyen lendületes a film, meg hogy így 90 perc alatt véget ér, és így tényleg sodródunk egyik dologból a másikba, hogy így annyira nem is tűnik fel. Igazából ez tudja, hogy így van. Ami szerintem még segített nekem megszeretni ezt a filmet, az, hogy azért az, a Petya lehet, hogy nem egy szokásos vagy klasszikus protagonista, főszereplő, de annyira tipikus gimis karakter. Annyira sok ilyet is vagyunk. Én is nagyon sokszor, nagyon hasonló gyerek voltam. Egy kis introvertált, sokszor hagyjál békén, inkább nem válaszolok, nem érdekel. És így tudok vele azonosulni. Annak ellenére, hogy valóban nem egy izgalmas főszereplő, aki magával el tudja vinni általán a filmet. Egy érdekes módon ezekben a coming of age filmekben, akár amiket a magyar évadban is látunk, de szerintem egyébként még így a más országokbeli változatokban, szerintem tök gyakori az, hogy egy ilyen passzív... Self-inzer. Nem csak egy self-inzer, másrészt meg, hogy egy ilyen... Tehát lehetne az is, hogy úgy helyezem bele magam a történetbe, hogy ő egy ilyen tetrekész, álmai vannak, vágyai, és hogy jó, a Petyának is vannak ilyen elképzelései arról, hogy mit szeretne, de csak így nagyon igazából annyi, hogy a Zsófi után megy, tehát ez ugye a nagy... Meg hogy esetleg taxizni még a Zsigulival, az felmerül, bár igen. Látjuk, ahogy vezet, lehet, hogy nem az a legjobb biztos, ötlet. Igen. De hogy alapvetően ő egy ilyen nagyon múlja figura, aki tényleg itt semmiről nem nagyon tud semmit, úgy tényleg azok a kérdések, amiket feltesznek neki néha, amikor így azt se tudja, hogy ki kicsoda azok az emberek, akikről tanulnak, meg akik így közt. Egyetlen gimis. Milyen forradalom, ugye? Abszolút, igen, zseniális. Ez nagyon jó, nagyon jó. Zseniális. Az egyetlen gimis a földkerekségen, mióta gimisek léteznek, aki nem reagál arra, hogy rá akar nyomulni a kanapén. És akkor utána meg azt mondja, mikor kérdezi a Jancsibá, hogy mi van a csajjal, hogy nem hagyta. Tehát, hogy az ott egyébként egy nagyon vicces egy-kettő jelenet, hogy így. Igen. Most akkor mi van? Szóval tök érdekes, hogy ilyen passzív figurákat szeretnek választani így a rendezők ezeknek a filmeknek a közepére. Ennek biztos megvan az előnye, hogy be lehet őket népesíteni így körbe a lehető legszínesebb és legizgibb figurákkal, és akkor így nem vonja el úgymond a figyelmet tőlük, vagy jó egy ilyen gravitációs középpont, aki körül tudnak forogni az érdekes figurák, de egyébként tökre igaz, amit te is mondasz, Péter, hogy egy a self-insertben az is működik, hogy minél kevesebb markáns jellemvonása van, annál könnyebb bárkinek beleképzelnie magát az ő helyzetébe, és arra gondolni, hogy na én mit csinálnék ebben a helyzetben, meg én hogyan viselkednék. Luke Skywalker. Igen, de fegyver, neked is tök igazad van, hogy ezen annyira könnyen elcsúszhat egy film, hogyha mondjuk a színész is olyan jellegtelen, vagy hogyha mégis megpróbálja a film azt, hogy valamiféle dramaturgiai ívet, ilyen markáns ívet felrajzolna ennek a szereplőnek, de azt a szereplő nem alkalmas lesz, szóval szerintem a Moszkvát ez nagyon jól belövi azt, hogy mi a célja ezzel a szereplővel, pont eléggé kedvelhető legyen ahhoz, hogy ne legyen unalmas, és a többi szereplő se legyen annyival zseniálisabb, hogy mellettük nagyon szürke legyen, szóval szerintem nagyon-nagyon jól ki van találva. És ez tök tudatos volt, mert a Török Ferenc is elmondta, hogy sőt nem is ő, hanem a Karajos Gábor mondta, hogy... Tehát aki a Petyát játsza, ugye? Aki a Petyát játsza, igen, hogy ő így nem is igazán értette a forgatáson azt, hogy így mindenki mást instruál a Török Ferenc, de őt így neki soha nem mond semmit, és így teljesen ráparázott arra, hogy na biztos megbánta azt, hogy engem castingolt, és már olyan szar vagyok, hogy már inkább nem is mond nekem semmit. Jó, hát a szegény gyereknek, aki gondolom maga sem volt több, mint 20, vagy maximum 22 éves lehetett. Igen, és valamivel később derült ki, hogy igazából nem csak arról volt szó, hogy így a Török Ferencnek az volt a célja, hogy ő ne... Csak legyen. Csak legyen, csak létezzen. És hogy alapvetően másoknak is, mondjuk a Szabó Simonnak is ezt mondta, hogy így ne játsz, meg ne próbálj így nagyon teátrális lenni, mert ő meg ilyen musicalekből érkezett, tehát ilyen musical színész volt, gyerekszínész, és hogy mindent szeretett túljátszani, vagy ilyen nagy gesztusokkal, és azért nem, te azért vagy itt, mert te, ez a Szabó Simon karakter, ez tök jó lesz rojáként. És hát egyébként tényleg, tehát hogy ugye a Szabó Simon is a legismertebb így a main castból, meg hogy a Royal karaktere is kb. A legjobb, meg ugye ő az, aki aktív, tehát ugye ő hozza a tételeket, ő hozza a hamis vonatjegyeket, tehát hogy ő az, aki egyébként viszi meg, akkor ő mondja meg, hogy mikor a buli van, akkor melyik címről hová mennek, tehát hogy... Hát ugye ő eleve idősebb is, meg eleve... Ja. Lehet, hogy nem is idősebb, de hát egy másik suliból van, másik, de egy idős, de hogy ez ilyen tipikus kívülálló, mint a Matthew McConaughey a izében a Dazed and Confused-ban, tehát ez az ilyen, aki nem az alapcsapat tagja, de hogy egyszerűen de ott... a Falk
csak ott a vezér. Ott van mindig, igen. Na, a Dazed and Confused-ban is hasonló a leosztás, hogy a főszereplő amúgy pont kevésbé jellegzetes figura. A magyar évadban a legnagyobb, így jöttem filmben, amit láttunk legalábbis, azért általában ha nagyobb hangsúlyt kap a főszereplő, mert az így jöttem filmnek azért egy fontos tulajdonsága az is, hogy a rendező most tényleg egy magáról meg a generáció, hogy egy állítást fogalmaz meg. És például Bálint András karaktere az álmodozások korában, az nagyon-nagyon hangsúlyos, nagyon konfliktust kereső karakter volt, meg sokat vitázott. De biztos vagyok benne, hogy Török Ferenc azért tudatosan követi ennek az így jöttem filmnek a sorát. Egyrészt benne van az, hogy hát Béres Ilonát kasztingolja be az álmodozások korából. Itt az egyik az igazgatónő szerepében, úgyhogy van egy ilyen omázs. Szerintem omázs folytonosság, ennek, folytonosság igen. Illetve maga az ötlet, hogy egy ilyen filmet csináljam, az meg onnan jön, hogy ő a Simó Sándor osztályába tartozott a filmiskolában, és ennek a nemzedéknek a tanára azt mondta, hogy ők csináljanak egy ilyen filmet. Tehát, hogy ebbe gondolkodjanak, hogy arról meséljenek. Személyes dolgot meséljenek, ami nekik fontos. Igen. Aztán nem mindegyik rendező követte ezt az utasítást, vagy ezt az étoszt, de abszolút bejött a Moszkva tér esetében a Török Gábornak. Egyébként, akik még ebben az osztályban voltak, ha jól emlékszem, akkor talán Hajdú Szabolcs is, meg Mundrucó Kornél is. Pálfi György igen. is. Igen. Ez egy ilyen legendás osztály. Igen. És te Gelencsér Gábor ebben a könyvében, a Magyar Film 1.0-ban ennek a tanári utasításnak tulajdonítja az, hogy ez egy ilyen karakteres, meg egy emlékezetes osztály lett. Mert hogy beszéltünk arról még az előző adásban, mikor Timár Péterről beszéltünk a Csabla Csacsiban, hogy van ez a 90-től 2000-ig tartó nemzedék, amikor szintén jöttek ki ezért rendezők az iskolából, és az egy anonimabb nemzedék, így talán valahol, mintha használná is azt a szót rá Gelencsér, hogy egy ilyen elveszett nemzedék, mert hogy nem volt egy ilyen hullámszerű valami, amiben mindannyian beletartoztak volna, valamilyen stílus, vagy bármilyen téma, amit követtek volna, hanem úgy elkallódtak egy kicsit, így nem lett egy ilyen karakter annak a nemzedéknek. Pedig abban is olyan neveket sorol fel, mint például Sopsics Árpád, akiről azért tudjuk, hogy abszolút kompetens és érdekes filmeket tud rendezni, képes rendező. De pont ez az, hogy a Simó Sándor osztályának volt egy ilyen motivációja, vagy egy ilyen indítatása, ez megteremtette számukra azt, hogy akkor rögtön egy egész generációnyi új rendezőként tekintettünk rájuk, és megjegyeztük a nevüket. Igen, és azt hiszem ez volt talán az első olyan évfolyam, az övék. Egyébként Simó Sándor meg, bocsánat, igen. Abban a nemzedékben került ki a filmiskolában, amikor mondjuk a Szimbádot láttuk, tehát hogy ő meg ténylegesen aktívan fiatalként élte meg azokat az így jöttem filmeket, amik aztán ezt a tanári utasítást adták neki. Ja. Igen. És hogy ez volt tehát az övék már egy olyan évfolyam volt, ahol egyszerre indult a színészi, vágói, operatőr, hang, rendező, producer, tehát, vagy gyártásvezető, tehát hogy nem is csak az, hogy egyszerre indultak, hanem hogy nagyon szorosan összedolgoztak. Tehát, hogy ez korábban, ha jól tudom, ez nem volt így, hanem itt ez egy ilyen újítás volt a főiskolán belül, hogy így gyakorlatilag nagyon hamar elkezdtek összedolgozni, így egymást elhívni a kisfilmjeikbe, meg aztán a diplomamunkáikba, és így nagyon hamar kialakultak ezek a csapatok, akikkel aztán a karrierük nagy részét végig dolgozták, és itt is ez volt a Garas Dániel, aki az operatőre a Moszkva térnek, hogy vele már a színművészeti nagyon hamar elkezdtek együtt dolgozni, és akkor színészeket is úgy találtak, tehát hogy tényleg itt nem csak ebben a rendezői osztályban alakult ki egy ilyen közösségi erő, amit mondasz, Péter, hogy egy ilyen egy gondolkodásmódot követve egy ilyen új hullámként megindultak, hanem hogy az egész iskolában kialakult egy ilyen nagyobb közösség, ahol így elkezdtek így nagyon hamar már együtt elindulni ezen a filmkészítős úton. És plusz még egy tök fontos dolog, hogy a Simó Sándor, aki pont 2001-ben hunyt el, tehát hogy már nem érte meg a mozis bemutatót. Igen. De hogy ő ott a Hunniánál dolgozott akkor, és hogy ő nem csak azt tudta mondani az osztályának, hogy akkor srácok, csináljatok filmet, hanem azt is mondta, és gyertek a Hunniába, és segítek a forgalmazásba, meg a gyártásba. Tehát, hogy adott nekik egy ilyen intézményes hátteret, vagy egy olyan ugródeszkát, hogy legyen hol megcsinálniuk azt az első filmet. Aztán.
Jó, hát ez mindenképpen érdekes szerintem, hogy itt volt egy ilyen korszakváltás megint a magyar film készítésben. Erről beszéltünk, hogy az itt a 2000-es évek után így sokkal nehezebb találni valamiféle gerincet, vagy egy ilyen egyértelmű filmes hullámot a magyar filmen. Tehát mondjuk nem tudunk olyanról beszélni, mint a románoknál a román új hullám. Nincsenek ilyen nagyon egyértelmű meghatározó irányvonalak. De akkor ez még legalább egy ilyen hát igen, karakteres generáció. Igen. Szerintem ez volt egy ilyen nagy, tehát ami így mondjuk a rendszerváltás utáni magyar filmben ilyen korszakot jelezhet, szerintem ez volt egy nagyon fontos ilyen csoport, akik itt elindultak, és aztán a Vajna korszak volt az, ami még egy ilyen nagyon meghatározó időszak volt. De az se egy generáció, hanem az Endi Vajna személynek köszönhetően, meg annak a film alapnak köszönhetően, amit a Valóságnes vezetett, hogy milyen filmek készülhettek el, és hogy milyen rendszer alakult ki, ami megtámogatta azokat az alkotókat, akik dolgoztak benne. Tehát meghagyták őket dolgozni. Például. Igen. Egyébként a Török Ferencünk azt mondja erről a filméről, hogy nyilván nem annyira elégedett vele, mégiscsak egy vizsgafilm, például a színész vezetését kritizálta, hogy az például a szezonban már sokkal jobbnak tartja. Uh-huh. És ő szerint a jobb is a szezon, mint a Moszkva tér. Uh-huh. Tehát ő egészen más szemmel nézi valószínűleg, mint mi, akik a befogadónként így a nosztalgiára ülünk fel, mint ami. Lehet, hogy abban sokkal, nem tudom, a színészek eleve képzettebbek is voltak, már korúból fakadó, el tudom képzelni azt is. De még a maga kis egyszerűs kis hibái ellenére is tényleg a Moszkvatér egy nagyon szerethető film, és a hibáit meg nem is nagyon tudom kiemelni, tehát azon kívül, hogy a Petya egy kicsit ilyen kallódó figura, és így lehet érezni rajta az, hogy úgy hagytam magára a rendező, meg a franc tudja, hogy igazából ilyen nagyon egyértelmű hibákat nem tudok felfedezni a filmben. Hát én most először néztem talán ilyen szemmel, vagy hogy, tehát, hogy eddig mindig az volt, hogy így mik azok a dolgok, amik így sokat jelentettek meg, amiket így nagyon élveztem benne, de hogy így igazából a problémák nagy részét azt tényleg erre a Petyára tudom visszavezetni, tehát hogy ott, hogy a szerelmi szál, hogy most a Zsófi is pontosan mit lát benne, vagy hogy itt, tehát hogy most azon kitted, hogy ott most egyébként így mit történik, meg ugye ott utána is úgy van vége, hogy mikor így beteljesül a dolog, akkor így lelép Párizsból, ami így szintén nagyon fura, tehát hogy de ha megmondom, tehát hogyha meg ebből az ilyen tényleg arra gondolunk, hogy ilyen tinédzserekről szól a film, ahol meg tényleg ilyen minden nagyon hirtelen, meg így nem gondolsz bele. A film végén a záró narrációban, hogy igazából utána nem is tartott sokáig köztük ez a dolog, tehát hogy ez tényleg egy ilyen hirtelen. Igen, meg lehet, hogy tényleg inkább csak az ilyen testi kémiáról, vagy bármi ilyesmiről szólt, és akkor, hogy ez meg így persze. Jelenik kamaszok, meg, de az még érde csak itt a narrációra, hogy ott az meg a narrátor, az meg azt tudom, hogy az a Quimby is kis Tibi, mert hogy csak kis Tibi, nem tudom, csak hogy kis Tibor, és nem tudom, hogy, mert hogy de amúgy hasonló a hangja, és így elgondolkodtam, hogy most ez, de hogy mert hogy tényleg tök hasonló a hangja, de lehet, hogy nem, ezt nem tudtam így kideríteni, vagy hogy most ki a narrátor, de meg az ilyen érdekes, hogy tényleg csak a film legelején, meg a legvégén van, pedig egyébként lehet, hogy az is így picit hozzáadhatott volna az ilyen Petyához, hogyha akkor legalább ilyen narrációval, meg ebből a 2001-ből visszanézünk, 89-re dologból, lehet, hogy még egyébként többet ki lehetett volna hozni, mert emlékszem, hogy mikor először láttam, akkor kb. ez a záró mondat maradt meg talán a legjobban, hogy nagyon éhes vagyok, úgyhogy most eszek a Mekibe egy kerge marhás burgert, ami lehet, hogy megeszi az agyamot, de legalább nincs benne csalamádé. Tehát, hogy annyira jól így összefoglalja a filmet, meg hogy így mi történt Magyarországon 89-ről 2001-re, hogy így, és hogy ezért is annyira szerethető amúgy a film, mert hogy ilyen a legjobb értelembe vett ilyen korlenyomat. És így az is ad neki egy bájat, hogy egy ilyen 11-néhány évvel későbbről néz vissza, mert hogy nyilván ma már így tök más lenne egy ilyen,
hogyha ez, ugyanezt a sztorit próbálna elmesélni valaki 2022-ből. Igen. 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 Nagyon aranyosak vagytok, így tökre tetszik az, hogy keresgéljétek a hibát a filmben, nincsenek hibák. Tehát, hogy ez nem tudom. Én azt érzem, hogy ez így első perccel utolsó így tökéletes. Tehát, hogy ez egy olyan elképesztően megnyerő így minden egyes jelenete, meg az egész annyira egyben van, külön-külön is részleteibes, hogy így tényleg első perccel az utolsóig olyan könnyen mentem vele, mint kevés filmnél ebben az évadban, és így igen, nekem is feltűnt az, hogy a főszereplő az nem a legéresebb kés a topban, meg hogy de hogy például nem merült föl az, hogy így miért nem egy karizmatikusabb valaki, hanem egyszerűen, pedig ez szokott zavarni azért máskor, de hogy itt valahogy be tudták lőni, lehet, hogy csak a 90 perc miatt, lehet, hogy azért, mert tényleg, ahogy már beszéltük, annyira propulzív az egész film, olyan epizódikus, olyan kis szegmenseken robog végig, hogy ez se zavart igazán. Ugye Zsófival való kapcsolatban nekem meg tényleg tökre belefért ebbe, hogy igazából nem teljesen értjük, hogy most ez a két ember pontosan mit lehet egymásba, de ott van két horny kamasz, akik így, igen, ennyi. És akkor igen. Itt ez tehát, hogy így, nem tudom ki, a Ságodi az alternatíva, tehát így. Ez nagyon jó. Egyébként az IMDb szerint ez tényleg az a kis Tibi. Na. Mert hogy fel van még tüntetve a stáblistán. Nice catch. Wimby klipben, meg a Colorado klipben, amiben én nem láttam, de egy valószínűleg csak egy ilyen kameózik. No. De az lehet, hogy Wimby klipben ott van, úgyhogy. Nagyon jó, nagyon szép. Ez szép, nice catch, igen. A Ságodival kapcsolatban nekem az egyik legfurcsább, de leginkább megfogó történetem az a tanár egyébként, aki segít összejönni, igen, a Petyának a csajszival, amikor a Ságodi táncol vele a hajón, a banketten, igen. És akkor félrehívja, hogy megdicsérje valamiért a Ságodit, hogy a tanár félrehívja a Ságodit, hogy oda tudjon menni a lányhoz a Petya. Igen. És nekem az egész felvezetés nagyon tetszik a tanárra kapcsolatban, hogy ott a banketten ott kint cigiznek a hajónak az orrában, és akkor megjelenik a tanár az egyik diákkal, hogy gondolom valami ürüggyel kihívta oda a hajónak az orrához, és akkor miután meglátja a többi gyerek, akkor lép onnan a csajjal. Nagyon kínos módon. Még így oda megy az izéhez a Petyász is, hogy fiam, te egy mekkora pöcs vagy? Ez nem nagyon nem jó. Édes fiam, te egy fasz vagy. Igen, te egy fasz vagy, igen. És ez a beállítás is rohadt jó, hogy ott a kép előterébe, amikor beszél a Ságodival, és így a háttérben meglátszik, hogy akkor elkezdenek táncolni a többiek. De tényleg azt effektnek minden egyes megszólalása, meg a hangsúlyozása, meg a... Kinek segít az érettségére, az simán. Igen, hogy honnan húzzon, meg ugye rögtön az első megjelenésénél, amikor elmondja, hogy a 1945 utáni időszak az nem lesz benne a és ugyanaz a törékönyv, mint amiből én tanultam. Pontosan ugyanaz. Na, én már nem abból tanultam, úgyhogy itt van akkor egy. Igen, de egy zseniális ez a szöveg, amit közben még egy náthás, tehát egy tüsszög, és akkor ugye előadja, hogy hát, mert ugyan ennek a könyvnek a valóság tartalma az hihetetlenül magas. Igen, hihetetlenül magas, de azért nem 100%. De tökéletesnek azért nem mondanám, igen. Tökéletesnek nem mondanám. Igen. Tényleg ez a minden szó a helyén van. Igen, ezek a mondatok amúgy is jók, de nem ülnének ennyire, ha nem ezzel az előadásmóddal mondanál, hanem ezek tényleg attól ikonikusak, hogy ilyen tökéletes, ilyen kiélt, unott, de azért nem is teljesen cinikus hangsúlyozással mondja ezeket a tárgyak. Nagyon jó, benne van ez a vitriol. Igen. Tökéletesen árnyaltak ezek, igen, a mondatok. Igen, nem is mondott, hanem hogy ő így törődik ezzel, csak már belefáradt az állandó harcba, és már nem érdekli, hogy tudja, hogy ezek a megjegyzések, ezeket már fogják nem, majd a tanítványai. És... Igen. Nagyon és jó. Tehát, hogy még tényleg ehhez kapcsolódik, hogy a legtöbb karakter az tényleg az, hogy így bármelyik jelenetben, hogy így most csak az jutott eszembe, hogy ugye a Kigleréknek a telepén, ugye, aki ott az őr, vagy nem is tudom, hogy ő is olyan, hogy így meglátta, tényleg van, nem tudom, 5 mondata a filmben, de igen, hogy róla is pontosan tudod, hogy milyen karakter, igen, hogy honnan jön meg, tehát, hogy és tényleg elég 5 mondatot mondani, hogy ne izéljen már főnök, maga fia, tehát, hogy így és ott is, ahogy mondja meg, tehát, hogy ez aha.
nem is értem, hogy a Török Feri miért ennyire kritikus a saját színész vezetésével, mert hogy így a, vagy lehet, hogy így a fiataloknál biztos. Talán így valamennyire, de hogy tényleg, tehát mert hogy az összes ilyen úgymond felnőtt karakter, vagy ilyesmi, vagy még tényleg a Zsófinak a seggfej pasia, a Dávid is, tehát ott is ott is háttal látjuk, meg nem tudom micsoda, de ott is tudjuk a testtartása, meg a hanghordozása, kicsoda, hogy ki az az idősebb csávó, aki 18 éves lányjal kap, tehát hogy így azt is pontosan ismerjük. Abszolút, és hogy így, és hogy így tényleg, mikor minden egyes jelenet amúgy ilyen karakterekkel van tele, meg mikor egyébként négyen vannak együtt a fiúk, akkor is tök jó köztük a kémia. Tehát, hogy ilyen szempontból nyilván ez is hozzáad, hogy így, és akkor egyik kalandból megyünk a másikba, valami mindig történik, vagy hogyha valami épp nem történik, akkor meg ugye az országba történik valami. Tehát ugye van az a jelenet, mikor a Boci mama nézi a tévében, nem is tudom, az újratemetést, vagy azt hiszem azt nézi, és hogy akkor ott meg a Petya kérdez, hogy jaj, ezek kik, és akkor ott meg őt pattintja le a Boci mama, hogy hagyjál meg, hogy akkor nincs kaja, és akkor hogy menjen le a pajtásba. Tehát, hogy így nem is tudom, nyilván a Mad Men az első dolog, ami eszembe jut mindig, mikor ugye ez van, hogy emberek élik az életüket, és közben a háttérbe történnek valami major, változások, igen. Valami major dolog, és hogy mikor megéled, akkor azt nem is mindig tudod, hogy fú, egyébként most milyen major dolgok történnek a világban, vagy hogy mikor tinédzser vagy, akkor nem is veszed ezt így fel. És akkor még az jutott így eszembe, hogy így, mikor így még gondolkoztam a filmen, hogyha én csinálnék filmet a saját érettségizésemről, ugye, hogy én meg 2010-ben érettségiztem, amikor meg ugye az ilyen nagy fülkeforradalom történt így Magyarországon is, hogy akkor sem biztos, hogy éreztük, hogy a 2010-es választásnak amúgy az egész országot tekintve milyen jelentősége lesz, és hogy mi következik után, és akkor, hogy ott is az van, hogy mi érettségiztünk meg minden, és hogy nyilván ennyire komoly dolgok nem történtek akkor, hogy nem tudom, kiszivárogtak az érettség. Ugye az ott a 2000-es évek közepén volt egy ilyen, hogy nem tudom, feltöltötték a netre talán az érettségét, volt egy ilyen 2004-2005 környékén. Nem tudom, nem az én, talán 2005 lehetett, valahogy 2004-ben így, biztos nem. Igen, de hogy nekem meg annyi az ilyen, hogy a töri szóbeli érettségén viszont nekünk meg az volt az ilyen tétel, amit ugye a modern korból a mi töri tanárunk választott ki, az ilyen ott a tanároknak volt ilyen opció, és hogy nekünk meg pont azt választotta be, hogy a magyar választási rendszert kellett elmondani, és ugye az meg szintén egy ilyen, hogy akkor választottunk utoljára két fordulós rendszerben, mert utána a Fidesz azt megváltoztatta, és akkor ott emlékszem, hogy még ő poénkodott is rajta, hogy jaj, hát igen, azért tette be, mert ez már történelem, mert hogy többet már nem lesz ilyen, és hogy akkor meg egy ilyen poén szinten ment, aztán azt is tudjuk, hogy a két lépcsős választási rendszer egyébként milyen változásokat hozott a belpolitikában, meg a pártoknál, meg minden, hogy így az előválasztást is nagyjából ezt hozta elő, hogy így hát sokkal kevésbé szexi, meg nem tudom, de hogy közben meg ott is megtörtént valami hasonló, amiről, hogy ez van, hogy mikor történik veled a történelem, akkor így ritkán érzed azt, hogy ez így valójában mekkora dolog. Igen. Még akkor is, hogyha így tudatában vagy annak, hogy itt fontos dolgok történnek a te életedben, annyival fontosabbnak érződő dolgok történnek éppen. És ezek tényleg nem feltétlenül zárják ki egymást, de hogy közben még nem is tudom, hogy ez is lehet, hogy generáció függő is, mert hogy itt a rendszerváltásnál lévő generációnál itt ebből a filmből legalábbis nagyon úgy tűnik, hogy ők aztán különösen a politikusok voltak ebben a pillanatban, vagy ebben az időpillanatban. Tehát, hogy nem tudom, lehet, hogy mondjuk, hogyha a mostani választásról készítenénk filmet, akkor a mostani tizenéveseknek egy jelentős része az nagyon aktív politikailag, vagy nagyon tehát úgy érzi, hogy itt most változást kell hozni. Egy másik része meg magasról lesz az egészet. Tehát, hogy ez is olyan dolog, hogy egy része az állandó, de hogy és ebbe a filmben is mondjuk a
Ságodi, ő valószínűleg egy jóval tájékozottabb és aktívabb, hát politikailag is aktívabb figura volt. Hát a Ságodi meg a Zsófi, ők végig ott vannak, tehát igen. Ugye ott, és az is ilyen tök jól van, hogy mikor ott a beszélgetnek még mielőtt kezdődik az óra, ott is a Zsófi egyébként azt meséli, hogy nem tudom milyen tüntetésen voltak. Hogy kígyózott a tömeg, meg jöttek a lovas rendőrök, tehát hogy meg akkor ott is, hogy mikor mennek a srácok fürdőzni, akkor találkoznak a Moszkva téren, és akkor a Zsófi meg az orosz követséghez megy. Uh-huh. Tehát, hogy a Zsófi meg a Ságodi, ők azért valamennyire átérezték a... Igen. Hogy igen. Mi történik velük. De nagyon jó, hogy az olyan szereplők szemszögén keresztül látjuk, igen. Akiknek ez itt egyik fülénybe másik. Pontosan. Igen. És, hogy pont ilyen és hogy nem is érted, hogy az is egy ilyen tök jó, hogy mikor mondja neki a Petya, hogy hát, te tudod. És akkor így rohan a villamos. Gyere már, elmegy a villamos, én is tudom, mit mondanak, és akkor te elszalad. Ha. És így ez itt tök jól érzékelteti, hogy igen. Meg valószínűleg ettől érdekesebb is a film, mint hogyha megpróbálták volna, nem tudom, rekreálni a március 15-ét, és akkor, igen. Hogy úgy igen, igen. Szal, hogy igen. Mikor ott vannak a szereplők, igen. És... Ja. Igen, igen. És hogy tényleg ezek a fiatalok ott és akkor az volt számukra a legfontosabb, ami az ő saját konkrét életükre hatással van, mint hogy végre kimehetnek nyugatra, vagy hát ugye van olyan, aki már volt kint korábban, és hát a Petyának az első nagy utazása lesz, amikor kimegy Bécsbe, meg aztán onnan végül nem Amsterdamba, hanem Párizsba, és akkor ott a ráeszmélés arra a nyugati levegőre, meg szabadságra, amit megtapasztal, de hogy az is így beágyazódik abba, hogy igazából az egész egy kaland, meg az egész a... Igen, plusz nekem az is tetszik benne, próbáltam hívni, bocsi. Nekem az is nagyon tetszik benne, hogy ez a szála történetnek nem egy ilyen túl romantizált történet, uh-huh. Hanem pont attól nagyon is kézzelfogható, meg valóságszerű, hogy hamisított jegyekkel utaznak ki. Jó, persze ez ilyen nosztalgikussá is teszi, hogy nyilván 89-ben még a gyerekek is ügyeskedtek, és mindenki ügyeskedett akkor. De hogy még ez is egy ilyen... kézzelfoghatóbb dolog, uh-huh. És nem túl tényleg van fényezve az egész. Aztán az, hogy Bécsben a hogy hívják a srácot? Kigler ott még tolvajkodik, és ez is olyan kis földközelévé teszi az egészet, meg olyan hihetővé. Tényleg olyan 1989-essé, hogy nincs semmi, nagyon túl romantizálva az egész. Aztán persze főnök az utolsó záromondataiban, az epilógusban, a narrációban, meg ahogyan végigmegy, hogy kivel mi történt. Igen. Az is szerintem ilyen nagyon igazi vagy teszi az egész történetet, hogy a Ságodi az kiment Amerikába, de aztán már haza se akar jönni. Nem tudom pontosan, mi hangzik már ott. Az igen, hogy a Ságodi kiment, visszajött, aztán hazajött, de csak 3 hétig bírta, és akkor kiment igen. Portlandbe tanársegédnek. Igen. Igen, ez a... igen. És ez is annyira hihető történet. Igen, meg hogy a Zsófi is ott... Meg PR-os lett, meg kiszőkítette a haját. Igen, meg egy 40 évesen antropológus professzora, vagy azért valakivel jött össze ott. Igen. De aztán, hogy már nincs, hogy nincsenek egy, vagy hogy hazajött. Igen, tehát, hogy így az, hogy a Royalt Szegeden összeverték a szerbek, és akkor ki kellett műteni a vesélyét, tehát, hogy így, igen. De hogy már most már lejött a Speedről, meg van stabil csaja, tehát, hogy most már ugye pont azon ilyen 30 közelben, ja, vagy igen. Hogy vannak ugye ez a 28 igen, körül, 28-30, hogy, hogy így azt is látod, akkor a Csömörnek meg kocsmája van, ahol vizezi a sört, igen. De legalább olcsó. Igen, a Kiglerrel meg nem is Kigler, tartja már a kapcsolatot. Igen, a Kiglernek tehát... autókölcsönzője van Dunakeszin, és hogy igen. Nagy menő lett, és a Petya magáról meg nem mond semmit. Ja. Csak azt, hogy csak éhes. Ezt a hamburgeres igen. Pedig amúgy tökre kíváncsi lennék, vagy nem tudom, hogy ti mit gondoltak, hogy mi lett a Petyából, mikor épp ezt narrálja, vagy hogy ezt kinek és miért mondja, mert ugye úgy van, hogy itt indul a sztori, tehát hogy így benne van ez, hogy akkor ez most ez a Petyának így a visszaemlékezése, vagy nem tudom, de hát, hogy így. Igen. A verzió az, hogy filmrendező lett. A B verzió az, hogy valami teljesen jellegtelen valami, és azért nem mondja el, mert a többiek ki annyival izgalmasabb, ami meg egy nagyon petyás dolog lenne. Nektek mi a teóriátok, mi van Petyával? Én igazából nem tudom, de hogy én abban bízok, hogy csak ezt a rajzolást, meg nem tudom, hogy akkor képregényeket rajzol, és nem tudom, mellette még van valamilyen unalmas napi irodai munkája, vagy ilyesmiből eltartja magát, és hogy így hobbiból nem tudom, képregényeket rajzol, vagy ilyen. A Petyában azt nézem ki, hogy valami graphic designer egy cégnél, de szerintem nem.
nem kreatívkodik igazából, tehát, hogy csak a rendelésre, csak tud. Nem tudom, én úgy képzelem, hogy így sokszor kezdi egy újra az életet. Ugye a 20-as évei azok így azzal telnek, hogy így elkezd valamit, aztán az mégse, aztán elkezd valami mást, akkor az mégse, és hogy pont így a 30-as évei elején már kezd ott tartani, na most már valamit kéne kezdeni. Tehát, hogy ez az ilyen, nem az a típus, aki elsőre megtalálja, hogy mit akar csinálni, és esetleg utána változik, meg nem is az, aki így beleesik valami, nem tudom, családi szakmába, hanem aki így, tehát szerintem neki a 20-as évei is ilyen kicsit kallódva telhettek el. Hát ugye meg biztos ott, hogy meghal a nagymamája, és igen, akkor igazából magára lesz, teljesen magára van utalva, igen, tehát hogy azért is gondolom, hogy valami olyat biztos, hogy el kell kezdeni azonnal dolgozni, ha pusztán azért, hogy fenntartsa magát. Tehát, hogy ez... Biztos, hogy sokat kesereg a csajokon a romkocsmák fél homályában. Igen. Meg ott szerintem talán mondtad is, hogy neked a legemlékezetesebb karakter az a Royal, vagy így nem tudom, a közönség kedvenc egyértelműen a Royal, a Szabó Simon karaktere. Nektek van ilyen top listátok a kedvenc karakterekből? Nekem amúgy abszolút a Kigler, akiről eddig mindig csak úgy futottak, még izéként beszéltünk, vagy legalábbis csatlós filmos, ugye? Érintettük, igen, a csatlós filmos. Nekem abszolút ő volt az ilyen breakout karakter. Lehet, hogy azért is mondja Szabó Simont, azért már nagyon ismerem azóta, mindig hozza a Szabó Simon karaktert, itt is hozta, persze itt hozta először, szóval hogy nyilván itt emlékezetes, meg arról is beszélünk, hogy karakteremért ugye különleges itt ebben a helyzetben, de nekem nagyon-nagyon tetszett a Kiglernek ez a új gazdag család fiatal sarja, aki igazából neki nincsenek nagy gondjai az életben, szerintem de azért az a, bunkó, azt a kevés gondját is szeretné mellőzni, és hogy igen, tehát ő ez a... Úgy érzi, hogy mindent megtehet, pontosan, ugye azért van, azért, hogy simán megdumálja, hogy akkor elviszi a Porsét, vagy akkor azért gondolja, igen, hogy nem fogják elkapni a Billában, Bécsben. Igen, igen, nagyon karizmatikus, nagyon flegma, nagyon irritáló, nagyon bunkó mindenkivel. Buknak rá csajok. Igen, tehát... Tipikus gimizs, utálod, hogy ennyire jó képű, pedig akkor a paraz, de mégis mindenki rábukik. Igen, és hogy ő lesz az, akinek így a legszürkébb élete lesz aztán. És ja, így látod a Csúlya Imrén, hogy mi lesz az ő jövője nagyjából. És hogy azért is tökéletes a Csúlya Imre castingja, meg az ő karaktere, aki elvileg talán a legtöbbet improvizálta így a filmben, mert hogy így annyira lát egyértelmű, hogy ennek a csávónak ilyen fia lesz kamaszkorában. Tehát ez teljesen tökéletesen... A legszürkébb lesz, azért vitatkoznék, szerintem ő is ilyen ügyeskedő vállalkozó. Ja, lehet, hogy igazad van, igen. Hát nekem a... De hogy bocsánat, inkább úgy fogalmazok, hogy így az a fajta karakter, aki a gimiben píkelt, tehát... Igen, ez eléggé jó, igen. Tehát, hogy nekem tényleg a Csúlya Imre, aki így, tehát, hogy az alakítás is, meg a karakter is... Tehát, először látjuk, akkor rányomul az egyik gimis igen osztálytársra, tehát ilyen full para rögtön az elején. És hogy így egyből látod, hogy ilyen... Gondolom az, hogy honnan jön, meg az, hogy itt a... Tehát, hogy abszolút ismertem ezt, vagy tehát, hogy ezt a karaktert. Ahogy végigkamerázza ez a ballagás. Irányítja is, hogy mit csináljon a tanár, hogyan adja neki oda a világot. Igen, hogy még feltartja közben a sort, igen. Semmi nem zavarja. Megmondom, az szerintem nagyon beszédes, mikor ugye kiderül, hogy mi van a Porséval, és akkor ugye leordítja ugye először a gyereket, hogy mit kaptam én 18 éves koromban, mi? Biciklit se. Tehát, hogy az is nagyon jó, akkor utána, hogy egy pillanat alatt vált, mikor a Petya elkezdi nézegetni a piros zsigulit, és akkor igen, hogy ugye mondja, hogy hát 50-be adjuk, és akkor az van, hogy ott is tipikus Petya semmit nem szól meg, és hogy saját maga lealkudja 40-re, tehát hogy az is ott egy nagyon szép jelenet, meg abban is nagyon benne van minden, amitől ez az egész működik, úgyhogy én őt emelném ki, de egyébként a Boci mama, tehát hogy ő is szerintem nagyon erős, meg nagyon szomorú így de hogy ezt is már most csak, hogy mikor most néztem újra, tehát hogy,
hogy korábban, mikor így nem tudom, benned van ez a fiatalos lendület, meg ilyenek, akkor így amúgy, vagy legalábbis nekem ez volt, hogy akkor így nem gondoltam erre, hogy igen. Jaj, hogy beszél a Petya a boci mamával, igen, hanem hogy így az ilyen attól is ilyen pont ilyen életszerű volt, és akkor ez most már biztos a korra jár, hogy most már ilyenek is feltűnnek. De neked annyira szép az, az, amikor arról beszél, ugye próbálja hívni, és hogy biztos lement a piacra, vagy elment az szobába, és igen. Akkor van az a snit, ahol elképzeli, hogy úszik. Ez egy annyira szép kis pillanat. Szépen is van felvéve. Nagyon. Igen. De meg igen, tehát hogy igazából még én a garázsdanit emelném ki, hogyha már itt így akkor rákötök erre, amit az András mondott, mert hogy egyébként is nagyon szeretem ezt a kézikamerázást, meg ezt az ilyen kicsit szemcsés, ilyen atmoszférát, igen, és nagyon jól működik szerintem, tehát hogy tényleg mikor ott vagyunk az osztályteremben, vagy mikor a Gellért fürdőbe így akkor megfordítja, így, vagy eldönti így a képet, mikor ugye fürdőznek a srácok, vagy ugye tényleg nagyon jó, mikor ott az alagútba megjelennek a terepjáróval a rojálék, és akkor ott majdnem összeütköznek, mert jön szemből egy autó, tehát, hogy ilyen, és ezek ilyen nagyon emlékezetes képek, tehát, hogy van, meg amit korábban említettél a hajóról, mikor a tanár ugye ott igen. besegít a Petyának, hogy akkor oda tudjon menni a Zsófihoz, az is nagyon szépen néz ki, de vagy mikor megérkeznek a srácok Bécsbe, vagy igazából tényleg, tehát, hogy így estig lehetne sorolni a garasztának a nagyon szép kompozícióit igen. szerintem. Igen, ja, tényleg. És hogy neki meg egyébként a Balla Eszter lett a felesége, akivel itt ismerkedtek meg, vagy tehát, hogy ez volt az ilyen, itt szökkent szárba a szerelem, úgyhogy ez is még egy ilyen fun fact. Nagyon jó. Én nekem is a boci mama, én ott kimenném mindenképpen, nekem a kedvenc jelenetemben, amikor elbici autóval a Petya először. Igen. Nagyon ilyen kis boldog, vagy ilyen nagyon édes pillanat a boci mamával az, és igen. Ott aztán látszik, hogy tényleg szerintem a felnőtt generációt nem is nagyon kellett instruálni a Török Ferencnek. Ők így már nagyon profin tudták, hogy mi az ő dolguk, meg volt a karakter, olvasták a scriptbe. Miről szól az a jelenet, igen. Igen, igen, és annyira természetesen hozzák le ezeket a jeleneteket, a Csúlya Imre is, meg itt a boci mamát játszó színésznő is. Ez annyira látszik, hogy tényleg rutinból hozzák ezeket az idősebb színészek, nagyon-nagyon könnyű velük így azonosulni az ebben a momentumokban. Hm. Hát és akkor még igen, én emlegettem sokat a tanár urat is, nekinek csak tanár ura neve. Igen, és ugye nagyon vicces, hogy említetted, hogy itt a Moszkva térnél a Béres Ilona a castingjával van egy ilyen folytonosság az álmodozások korával, és ugye a Vanban, meg aztán a Rossz versekben is, meg az apa figura mindig a Kovács Zsolt. Tehát tényleg, ott meg a Reisz Gábor hozza át a és nagyon, ezt nagyon a hasonló habitusos igen, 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 igen. Kicsit ilyen karakter színészes a Kovács. Abszolút, igen, abszolút. Tényleg. Hát ott ebben a házban nincsen tejföl, te meg repülőjegyet veszel, tehát hogy azt is ugye a hang, tehát így hallom. Tehát hogy úgy tudja mondani, hogy abból is így érzed, hogy egyébként nem tudom hány magyar háztartásban hangzott el ennek a mondatnak valamilyen változata. Igen. Hát ez igen, ez ugyanaz, mint a Csúlya Imre mondata, amikor arról van szó, hogy ő biciklit cseh kapott. Igen. Igen, ezek ugyanazok, ugyanonnan jönnek ezek a mondatok. Igen, vizet ittam, mint a palánta. Igen. Igen, hogy amúgy tényleg ez a titka a filmnek, hogy így lehet benne sorolni napestig így a képeket, a szövegeket, akkor persze. Azokat a jeleneteket, amik ilyen nagyon tipik helyzetek, hogy így, igen. És ebből összeáll így, meg hogy egy pillanat alatt véget ért, tehát hogy így igen. Most már így nem tudom, annyira rá vagyunk kondicionálva, van benne, nem? Mert igen. Két és fél órás, meg még hosszabb filmekre, hogy így mindig, mikor valami így másfél óra, akkor az ilyen egy ilyen, nem is tudom, üde színfolt. Ez egész magyar évadunknak egy üde színfoltja volt egyébként, hogy talán egy olyan film volt, ami így kettő órát már így megmerte kezelíteni, nem is emlékszem. De ez tényleg egy jó leső dolog volt. És akkor a film soundtrackjéről is beszélünk egy mondatot gyorsan. Igazából a Life is Life az, ami nagyon sokszor visszatér. Igen, meg nem is. Azt hiszem, hogy néhány éve kerül csak fel Spotify-ra, vagy így azt tudom, hogy sokáig igen. Nem volt elérhető a soundtrack. Aha. És akkor emlékszem, hogy
hogy mikor kijött, akkor az arról így hír is volt meg, hogy ez egy ilyen nagyobb dolog volt, hogy akkor nem tudom, hogy jogilag kellett rendezni, vagy mi történt. Biztos. És most hallgattam is, és igazából van egy-két ilyen, nem tudom, ilyen gitár téma, vagy nem is tudom, minek lehet mondani, ami ilyen. Így igazából pont annyit ad hozzá, meg pont annyira catchy, tehát, hogy ami nem tudom, mikor írják ott az érettségit, akkor szól például az, ami így nekem tökre megmaradt, meg így tökre tetszik, hogy igen, az is még hozzáad. Hát meg a Life is Life, az nyilván szintén az is ilyen, hogy egyből felhozza ezt a korszakot. Meg a, ugye ott van még egy ilyen jelenet, mikor a Bétóth Laci műsorában a Petya felveszi a nem tudom melyik számot, és akkor ott ugye meg elmondja a Bétóth Laci, hogy a magnósoknak, és akkor ez is így nincs szájba rágva, meg ilyenek, mert hogy érted, hogy mikor először, tehát ez így tökre elment mellettem, mikor így először láttam ezt a filmet, meg rengeteg ilyen dolog volt, ami így elsőre elment mellettem, és akkor így most, már most tudom, hogy amúgy ez mégis micsoda, vagy ez mit jelentett, és hogy így, és hogy csak úgy ott van, tehát hogy így a legnagyobb természetességgel, és a háttérben igazából, miközben a Boti mama elől csinál valamit a képben, és akkor a háttérben... Igen, és akkor rá is szól, hogy igen, hogy hajtsa be az ajtót, mert hogy akkor is nézi éppen a valamilyen fontos eseményt a Boti mama a tévébe. Igen. De az tényleg egy ilyen meghatározó dolog volt a mi generációnk számára, ez a kazira felvenni egy számot a rádióból. Abszolút, igen. Úgyhogy nem beszélnek bele, meg lemegy végig, igen, hogy az nagy kincs volt, igen. De meg az volt, hogy van még egy olyan ját, hogy ott a fiatalok nézik a híradót, ugye mikor arra várnak, hogy újra kell majd írni az érettségit, hogy na ez is olyan, hogy igazából már az én generációnak se, de akinek utánam jött, ott meg szerintem már így senkinek nincsen ilyen, hogy így a kortársakkal együtt akkor ülnek, és akkor nézik a híradót, mert a telefonon hogy, tehát, hogyha valami breaking volt, akkor vagy átküldte valaki messengeren, vagy hogyha valakinek volt egy valamilyen alkalmazás, ami küldi a notification-t, hogyha ilyen breaking van, de hogy... Hát legfeljebb, amikor azért ma is vannak még ilyenek, tehát a, mondjuk a felvételi ponthatárnak a kihirdetése. De hogy azt is van, hogy a telefonján néz. Most már az is. Ezért... Meg majd onnan, hogy pikrisan arról is. De azért arra mondjuk még mindig megvan az legalábbis a hírekben, néha azért benne szokott lenni, nem tudom. Telexen mindig van egy videó, hogy valamelyik téren azért ott állnak, és ott együtt nézik, tehát hogy valószínűleg már jóval kevesebb, mint korábban, meg hogy csak azok, akik oda mennek ki, mert buli, meg akkor együtt, és hogy a nagy többség valóban már a telefon várja a hírt, ez tök igaz, egy ilyen kis maradványai még azért talán megvannak ennek. Hát szerintem marha érdekes nézni a Török Ferencet, aki most már 50 fölött van, és hogy a film között, meg az 1945 között így micsoda a szakmai fejlődésen ment át, gondolom azért egyszerűen tapasztaláson inkább így fogalmaznám ezt meg, mert tényleg is sokkal formalistább az a film, sokkal pontosabb, vagy ilyen megtervezettebb az egész szerintem. Nem hiszem, hogy a túlsó terep volt az improvizációnak például. És mennyire más hangvételt tud megütni ez a rendező a két filmjében. Akár csak a Szabó István igazán. Igen. Szerintem még azért az adás vége felé még azért érdemes legalább egy szót ejteni a szegény mostósorsú besúgóról, így ennek a filmnek a kapcsán, vagy legalábbis nekem sokszor eszembe jutott, mint ami hasonló korszakot idéz meg, ugye valami néhány évvel korábbi időszakot, de ugyanígy a rendszerváltás szele, meg annak a hatásai, az akkori fiatalok szemszögén keresztül egy jóval... nem tudom, hollywoodiasabb dramaturgiában olyan értelemben, hogy itt ugye beszervezik a főszereplőt, elárulja a barátait, nem árulja el, tehát hogy van egy ilyen nagyon erős, ilyen cselekményes része, de azért ugyanúgy nagyon epizódikus, ugyanúgy tele van olyan fiatal karakterekkel, akik szerintem nagyon könnyen megfeleltethetők akár konkrét moszkvateres figuráknak is, tehát hogy megvan a, nem tudom, a Kiglernek a megfelelője, az ügyeskedő, ez is rác, ugyanúgy nagyon passzív a főszereplő, és nagyon egy ilyen múja figura, akit így rángat a történelem, meg így a sors, tehát hogy szerintem nagyon sok a hasonlóság, és tök érdekes a besúgó abból a szempontból, hogy itt már látszik, hogy ez a sokszoros áttéten keresztül hogyan nézzük ezt a korszakot. Tehát, hogy a Török Feri, aki átélte, meg a Szent Györgyi, aki már inkább így nosztalgiából újra teremti, és hogy plusz ráhúzza ezt az ilyen nagyon amerikai közönségfilmes stílót, és hogy mennyire
érdekes a kettőnek a különbsége, hogy mennyire érezhetően más, amikor, vagy más, hogy csapódik le akár az, hogy megidézünk egy kort, vagy felidézünk egy kort így a saját emlékeinkből. És ez nem feltétlenül pozitív-negatív előjeles különbség, egyszerűen csak tök más, hogy állnak hozzá ezek az alkotók, attól függően, hogy mennyire személyes. Hát meg, hogy megátélt. Itt a Moszkvatérnél tényleg az is benne van, hogy azért még nagyon fiatal volt a török fel, tehát hogy nagyon kevés idő telt el, meg hogy még ő is, tehát hogy még benne is a fiatalos lendül, tehát hogy kicsit azt hiszem, hogy azért jönnek így, hogy Moszkva tér szezon, meg overnight, tehát hogy ahogy ő is egyébként így az élethez, meg nem tudom, hozzáállt, hogy igen. Így akkor először tényleg ez lendület, a miek csináljuk, toljuk. És nem számít, és igen. Akkor utána van egy kis, hát fú, bazd meg azért itt és akkor a végén meg, hogy hát ez a kapitalizmus, ez nem... Szíva volt, igen. Igen, tehát hogy így, ja. És hogy... Igen. Azért ezen így a tényleg a 18-tól 30-ig ezen a hullámvasúton azért még egy páran így, ja. Így végigmentek, és hogy ez így lekövethető. Igen. Ja. Besugott meg egyébként, igazából főleg azért akartam csak így megemlíteni, hogy annál tök érdekes, hogy ez már a Moszkva térből is inspirálódik. Igen, nagyon nagy mértékben. Igen. Tehát, hogy igen. Nem csak az, hogy ugyanazt a korszakot dolgozzák fel, hanem már a Moszkva tér szűrőjén keresztül, igen. És annak a hatásain keresztül, és az annak homást állítva meg, hogy már az is egy olyan fontos hivatkozási pont. Ezt mondtad pont, is egyébként igen. Még a podcast elején szerintem, szóval úgyhogy ez így igen szép kerete szerkezett. Ja, ez marha érdekes, igen. És az annyira szokatlan, hogy valami, amit ha nem is emlékszem rá, mert hogy 3 éves voltam, de azért akkor is az én életem része, az már olyasmi, amit már másodjára vagy újabb generáció, uh-huh. Második generáció dolgoz fel, egy olyan történelmi esemény. Igen. Jó. Én nagyon örülök, hogy megnéztük a Moszkva teret, annak meg pláne örülök, hogy Andrásnak ennyire tetszett ez a film. És nagyon jól éreztem magam az adás felvétel során is, szerintem nagyon... Lehet, hogy ez egy rövidebb adás, de igazából nem hiszem, hogy nem tudom, kívánni valót hagy maga után. Igen, igen. Szerintem ez tényleg olyan film, amiről nem nagyon lehet ilyen keseregve beszélni, meg ilyen nagyon szárazon, meg ilyen nagyon, nem tudom, hiperintellektuálisan beszélni. Mármint nem úgy értem, hogy nem lehet elemezni, csak hogy így szerintem ez a filmhez passzol, hogy mi is ilyen, inkább ilyen lelkes lendülettel álltunk hozzá. És nagyon örülök, hogy eljöttél az adásba még egyszer, Fega. Köszönöm, hogy hívtatok. Én tök sokat gazdagodtam által a filmből, úgyhogy nagyon-nagyon örülök neki, és ideje búcsút vennünk a hallgatóktól, és akkor jelentsük be, hogy utolsó epizód következik a Vakfolt Podcast magyar filmes évadjából. Rácz Viktória vendégeskedésével fogjuk megcsinálni a Pál Adriánról szóló adásunkat. Jövő héten, ha minden jól megy, akkor szerdán érkezik az adás, és aztán hosszú időre búcsúzunk, és majd szeptemberben térünk vissza. Jövő héten már tudja eláruljuk azt is, hogy mivel. Úgyhogy mindenképpen tekerjetek újra a mi műsorsávunkra. És akkor vegyünk búcsút a hallgatóktól. Először is Fega, téged kérdezlek, hogy téged hol lehet követni az interneten? Hát elsősorban Twitteren alsóvonás, Fega alsóvonás üzernémmel. Meg Letterboxdon a Fega username-mel lehet követni, hogy éppen milyen filmeket nézek. Szuper. András? Engem szintén ezeken a helyeken Gaines néven, Twitteren van mögött egy alsóvonás, Letterboxdon nincs. Én Twitteren Freevo néven vagyok 2 E-vel, és Letterboxdon is 2 E-vel Freevo néven vagyok. Továbbá a Vakfolt Podcastot ne felejtsétek el követni a kedvenc podcast lejátszó platformotokon, fenn vagyunk YouTube-on, úgyhogy nyomjatok be a feliratkozást, meg a csengettyű gombot is, Spotify-on ugyancsak ezt a 2 gombot kell megnyomni ahhoz, hogy ne maradjatok le a következő adásunkról. Most sokáig nem lesz ez után, úgyhogy érdemes benyomni, mert különben lemaradtok. További platformokon meg Apple-ön, Google-ön fenn vagyunk még, és mindenféle egyéb lejátszóban. Azon kívül pedig a Vakfolt Podcastot magát is megtaláljátok mindenféle közösségi médiában, ha már szó volt a Twitterről, akkor a Twitteren is, Vakfolt Podcast néven, de a Facebookon is van egy oldalunk, Vakfolt Podcast néven, ott is fogjuk írni, hogyha lesz úgy epizódunk. Azért is érdemes megnézni ezeket, mert
a adás szünet lesz ugyan a fő műsorban, de a Patreonon azért időnként majd csak-csak jövünk valamivel, szóval arról is értesültök ezeken a különböző közösségi média felületeken, de van Facebook csoportunk is, amit úgy hívnak, hogy Vakfolt Podcast társalgó, érdemes beírni a Facebook keresőjébe és csatlakozni, ott se fogtok akkor lemaradni az adásainkról, de egyébként is szervezünk majd például nyári programokat, közönségtalálkozót, meg vetítéseket össze, szóval érdemes oda is belépni, hogy erről le, hogy lemaradjatok. Még egyszer, Vakfolt Podcast társalgó, ez a csoportunknak a neve, a keresőbe írjatok be. És a utoljára pedig elmondom, hogy van egy támogatói felületünk is, a Patreon, patreon.com/vakfoltpodcast, ezt kell beírni a böngészőbe, vagy megkeresni az adás jegyzetei között a linket, itt tudtok bennünket támogatni, akkor is, amikor nincsen adásunk, mert a Patreonon további tartalmakkal jelentkezünk, lesz adásunk a Top Gun Maverickről, várhatóan nyáron akármi blockbuster jön, valószínűleg majd azért csak-csak foglalkozunk vele, bár most eléggé olyan uborka szezonnak tűnik ez a július, úgyhogy ha nem is friss filmekkel, akkor majd valamiféle egyéb aktualitással jelentkezünk, vagy előveszünk egy régi kedvencet. Valami biztos lesz a Patreonon, úgyhogy patreon.com/vakfoltpodcast még egyszer, és akkor ezzel búcsúzunk tőletek, jövő héten jövünk vissza a Pál Adriennel, addig is sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!